Ahhoz, hogy jó minőségű kolosztrumbankot készíthessünk magunknak, meg kell róla győződnünk, hogy a kolosztrum, amit elteszünk rosszabb időkre, kiváló minőségű. A kolosztrum minőségének ellenőrzésére remek eszköz a refraktométer, amelyet relatíve olcsón beszerezhetünk. Ezt a videót azért készítjük, hogy segítsünk abban, hogyan is kell használni a refraktométert. Először kalibráljuk az eszközt. A kalibráció desztillált vízzel történjen. Cseppentsünk néhány cseppet a vizsgáló felületre, és győződjünk meg arról, hogy a cseppek egybefüggő foltot képeznek, buborékok és minden egyéb szennyeződés nélkül. Erre készítettünk egy ábrát. 30 másodperc elteltével tekintsünk bele a kémlelőnyílásba, és a csavarhúzó segítségével kalibráljunk. Ehhez természetesen részletes leírás van a használati utasításban. A desztillált vizet alaposan törölgessük le. Majd tiszta pipettával cseppentsünk a kolosztrumból a vizsgáló felületre. Itt is az a fontos, hogy a cseppből egy teljesen egybefüggő tiszta felületet kapjunk, amiben nincsen buborék, és nincsenek benne szilárd frakciók, tehát darabok. Mindenképpen törekedjünk arra, hogy a csepp az ábrán hasonló, egybefüggő, szép, tiszta csepp legyen. 30 másodperc múlva vizsgálhatjuk is a kolosztrum minőségét. Kolosztrumunk megfelelő minőségű, hogyha 20% Brix index felett van, illetve kiváló minőségű, hogyha 30% felett van. Eredményes báránynevelést kívánunk!